A jászberényi meccset megelőzően januárban járt legutóbb idegenben bajnokit a nyíregyházi csapat, így már esedékes volt egy bravúr Sitko Ernő együttesétől. A vendégek ennek szellemében kezdték a találkozót, az első negyedet 8, a másodikat 9 ponttal nyerte a két amerikai légiós, Anru és Miller által vezérelt nyíregyháza. A harmadik 10 percben jött a már szinte menetrendszerű visszaesés, olyannyira, hogy a hazaiak a vezetést is átvették. A záró negyedben azonban újítani tudtak Krisztanovicsék, akik végül 8 pontos győzelemmel zárták le az elmúlt fordulók negatív sorozatát. Felkészültünk erre a jászberényi mérkőzésre, és sokat kapartunk azért, hogy ez a győzelem meglegyen. Nem volt könnyű, ha valaki esetleg követte a mérkőzést, az is nagyon nehezen tudta követni, hiszen az első fél időben minden működött rendesen. Nagyon nagy előnyt sikerült szereznünk, hiszen néha 20 pont körüli előnyünk volt. Majd a második fél időre, ahogy a mi játékunk, úgy a helyi információs rendszer is összezuhant, és a harmadik negyedben volt egy kis hullámvölgyünk, de szerencsére sikerült ebből felállnunk. A szakmai igazgató reményei szerint a jászberényi sikernek a győzelemért járó pontokon túl is lesz hozadéka. Azon túl, hogy természetesen a tabella egy picit másképp néz ki azzal, hogy nyertünk idegenben, nagyon bízom benne, hogy erőt is ad a srácoknak, és végre elhiszik, hogy nem csak jól tudunk játszani bizonyos mérkőzések bizonyos szakaszaiban, hanem mérkőzéseket is meg tudunk nyerni, és kellene nekünk még néhány olyan győzelem, ami úgymond bravúrnak nevezhető, hiszen idegenben mindenhol nagyon nehéz nyerni, de kellene még néhány olyan győzelem, mint ez a szombati volt ahhoz, hogy igazából helyreálljon a csapatnak az önbizalma, és el tudjuk érni azt a tervet, amit kitűztünk magunk elé a bajnokság előtt, ami nagyon magas terv, nagyon nehéz teljesíteni, de azért még mindig nem lehetetlen. A tabella élén 7 győzelemmel és 2 vereséggel a Szombathely áll, megelőzve az azonos mutatóval rendelkező atomerőmű Esét és Szolnokot. A Marsó-Nyíregyháza 3 győzelemmel és 6 vereséggel a 11. helyen várja a folytatást. A hétvégén az országgála miatt nem rendeznek fordulót az élvonalban. A szombati budapesti rendezvényen a Kelet válogatottjában Zorán Krisztanovics, a B33 válogatottban pedig Búcs Iván képviseli majd a nyíregyházi színeket.